Na, még egy átlag nap az uszodában. Melegítsünk be, hát ha csinálok valamit, már nem tervezem. Na, mivel tudnám elfoglalni magam? Hát, vízilabda. Nem az esetem, nem is értek hozzá. Ott. Csúszda. Bár mondjuk kiskorom óta nem csúzdáztam, menjünk. Remélem nem bukok le, mert elvileg nekem már itt nem szabad. Bár kiskoromban is ugyanezen a csúszdán csúsztam. Mert látom, még mindig ilyen retkes, de nem baj. Ez a jó. Na, egy kis nosztalgiának megteszi. Ennél jobb nincs is. Na. Végre egy átlagos nap. Vagy mégsem? Hát ez a balfasz meg mit csinál? Hé, maga! Fenébe, ezt nem hiszem el, hogy lebuktam. Csak én lehetek ilyen szerencsétlen, aki lebukik. Jaj. Maga tényleg ilyen hülye vagy, csak tetteti? Azonnal menjen át. Jó, megyek. Csak ne nézzel rám ilyen szúros tekintettel. Megyek azonnal. Megyek már. Azt hiszem megúsztam. Jézusom! Hát ez is szar helyen van. Francba. Nem baj, hát ha itt is el tudom magam valamivel foglalni. És már meg is van, hogy mivel, ha jól látom. Ez az, igen. Most megmutatom mindenkinek, hogy én vagyok a legjobb, a legügyesebb, a legjobb ugró. Az ugró királya. Gyerünk, Bean, gyorsabban. Gyerünk, most fel kell másszak. Gyerünk, gyorsabban, senki nem előzhet meg. Hát ez kicsit még egy szinten feljebb. Na, majd most megmutatom mindenkinek. Elsőre ugrom, de a legjobb leszek. Jó, Jézusom! Úristen! Hát ez nagyon mély, hát azért erre nem számít. Jézusom, úristen! Nem baj, majd valahogy megoldom, csak valahogy túl kéne éljem. Remélem nem látja senki, hogy bénázok, de ezt túlélem. Csak a másik korlát. Jaj! Kis erőt muszáj gyűjtsek, remélem senki nem látja, hogy bénázok. Hogyha látják, hát kit érdekel. Hogy valahogy megoldom. Egyelőre lefekszek a földre. Kis erőgyűjtésnek nem rossz, de... Hát, innen már nincs visszaút, Bean. Nézzünk le. Szokjuk hozzá. Jézusom. Hát ez nagyon mély. Ezt nem fogom túlélni. És vagy visszamászok, vagy leugrok. Két lehetőség van. Hát ez a balfasz meg mit csinál itt? Hogy ti itt vagytok. Figyeljetek ide, gyerekek, hogy milyen jól fogok ugrani, várjatok. Előbb a beállásomat nézzétek. Figyeljetek. És hozzákészülök. És hát ez nem fog menni, úgy érzem. Nézik az órájukat, azt hiszem igyekeznem kéne. Egyszerűbb lenne lelökni őket a francba. De hát én voltam itt elő, muszáj menjek. Muszáj. Gyerünk. Ez nem megy, úgy érzem.